Mivel belülről kozrom ki a szart magamból, bazd meg. Eléreztem a WC-papírt. Hú, azt a kurva élet. Húha. Bazd meg. Mit hallok máma, bazd meg? Na második liter, vagy igen, második, már negyedik vagy harmadik liter veresbor, amit iszok, ilyen kimért bor. Meghalt Bud Spencer. Nagy színész legendák, vagy színész legenda, vagy mit tudom én. Most hallottam azt, hogy állítólag, hogy meghalt. Hát meghalhatott, 91 éves vagy 2 éves volt, bazd meg. Micsoda veszteség ez egyébként a világnak, bazd meg. Micsoda veszteség. Ez egy tragédia, bazd meg. Anya. Most hallottam, nagyban megnéztem így a internetet, meg mit tudom én, bazd meg. És azt mondják, hogy jaj, hogy meghalhatott. Az én nagyapám is meghalt. Az is a 20-as években mégis meghalt. Jó, persze én ezt megértem, meg tudom, hogy ő tényleg valóban akkora színész volt körülbelül, hogy semmilyen. Gyakorlatilag egyébként most az, hogy egy kaptafára mennek, bazd meg ilyen mialófaszok, ilyen Banános Joe, meg az összeset láttuk, persze, 80-as években én is láttam az összes gagyi filmeket, ezeket a gagyi filmeket, bazd meg. Annyi, hogy egyre megy, megírtak egy szöveget, bazd meg, Piedone, Moszkvába, Piedone, Afrikába, Piedone. Ugyanúgy mi lett a vége, az egész az, hogy a nagy Piedone, vagy Piedone, ugye, megverte az összes gonoszt, és akkor csattogtak a háttérből, így csattogtak a pofonok, és a 2 méteres, 150 kilós óriás szétvert mindenkit. Ennyi volt az egész. Ez a nagy filmtehetség, bazd meg. Ez. Ez filmtehetség tényleg. De a hajpótlás előtte, bazd meg. Ez tényleg az volt. Tényleg. Az volt, hát persze. Jó, én is szerettem a filmjeit, meg minden. De gyakorlatilag egyébként olyan 5 éveseknek való, bazd meg. Ha nem tudod. Hát most durrogtak ott a pofonok, nem is pofonok voltak, a háttérben ott csattant egy, amikor ütött, akkor a háttérben megint egy tapsót valakikor megint ütött. Karizmatikus személyiség. És érdekes módon, bazd meg, mert most mindenki ezzel foglalkozik, hogy nagyból, hogy meghalt ez a nagy darabé fickó. 92 éves vagy, nem tudom mennyi volt. Csörbi is nagyban mondta, hogy színész legenda. Hát igen, persze. De attól függetlenül olyan színészeink voltak, bazd meg, akiket le se fostak, bazd meg. Ez Zente Ferenc például. Na, az azt mondom, mert az nekem nincs ezzel bajom, már mit tudom én. Ez az egész egyébként azért tartom ilyen nagyon fölfújt lufinak az egészet, bazd meg. És WC-papír. Mert hogy ő nem próbálta ki más szerepet magát. Hát eleve egyébként ez a Bud Spencer, ez volt. Sportoló volt, birkózó volt, úszó volt, boxoló faszott, valami ilyesmi volt. És ezek a filmek, amiket így csinált, meg mit tudom én, ezek csak ilyen tehát hogy csak ilyen fölkérésekre, tehetsége az nulla volt, bazd meg, annyi, hogy verekedni lehet, hogy jól tudott, és szimulálva a verekedést jól csinálta, de amúgy nem tartom sokra.
ugyanazokra a szerepekre épült minden. Más, egyszer rendőrök voltak a Terence Hill-lel, egyszer még a Terence Hillt még tartom még valamire, bazd meg, mert az legalább láttam ma olyan filmekben, ahol más. Ugye ő alakított ilyen kábbajos, nem tudom mi a... kábbajos faszom tudja miket, utána meg megcsinált egy másik szerepet, bazd meg. Pap lett. Meg lehet nézni. Ez a nagy darab szakállas ember, ez a Bud Spencer, ugye, ez meg csak egybe volt. Egy szerepekbe volt. Mindig ugyanaz volt a vége. Apofonok, unalmas lett az egész, bazd meg. Unalmas volt. Ezen nyújtünk föl. Igen, ezen nyújtünk föl. És annyi sok színész, bazd meg, elment. Magyar színész is. Akiről a Csöbronit meg a Csinternet, bazd meg, nem zeng ennyit, mint a Bud Spencerről, bazd meg. Annyi sok ott volt ez az Zente Ferenc, kutya le se szarta. Azzal miért nem foglalkozott ennyi Csidályós? Miért nem foglalkozott ennyi Csidályót például a Zente Ferenccel? De ez Zente Ferenc. Miért nem foglalkozott nagyon sokat, mondjuk ott volt a régebben. Még néztem, még nagyon régen. Kocsmába egyszer néztem, még nagyon régen a Jó reggelt, Vietnám, stb. Az a Robbie Williams. Az is meghalt. És nem egy szerepbe játszott, bazd meg. Hanem rengetegbe. Azt leszarták. Az le van szarva. Meg az is filmszínész legenda volt. Az le van szarva. Bud Spencer, az a lényeg. Csak azt nem tudom miért, bazd meg. Fő van itt buriban minden. Színész legenda. Egy szerepre épült föl minden, bazd meg. Mindegyiknek az lett a vége, hogy pofon hátán. Nagy színész volt, persze. Ő meg nagy filozófus. Az igaz. Én nagy filozófus vagyok. De ezzel nem értek egyet, hogy akkora nagy színész lett volna, hogy elolvadjunk tőle, bazd meg. Hűha, igen. Meghalt a Bud Spencer. Ha meghalhatott, bazd meg. 90 akárhány évesen már meg lehet már halni, bazd meg. Micsoda színész, filmcsillag, gyászolja. És mennyi tehetséges színész, aki kipróbálta magát komoly szerepekbe, drámai szerepekbe, mindenbe, meg csak a pofonokat osztogatta 30 éven keresztül, bazd meg. Az összes frutyubos ezzel foglalkozik. Hát szóval nem értem, nem mindegy. Azt nem értem. Iszok egy kis bort. Komoly szerepekben ő nem volt. S hány magyar filmes színész tehetség, bazd meg. Arról meg se emlékezünk, azt se tudjuk kik az, bazd meg. Azok le vannak szarva, csak a Bud Spencer a lényeg, hogy meghalt nagyba. Kit érdekül, bazd meg? Én is meghalok. Ki a faszomat érdekli, bazd meg? Ki a faszomat érdekli? Kit érdekli, bazd meg? Kit érdekül? Csak föl vagyok hörtyenbe, hogy egyesek így ki vannak emelve, aztán gyakorlatilag ugyanazt csinálja, már én is ösmétlem magamat. Ugyanaz a vége az egésznek, csak annyi, hogy csak hogy megírták a csorgatókönyvet, stb. Ugye az a Terence Hill, ez kipróbálta magát más szerepbe is. Én nem nézek nagyon filmeket, meg mit tudom én, de ott volt nagy bazacs Robbie Williams, annyi szerepbe játszott, mint az állat. Nem csak egybe,
Nem az, hogy a filmi játékba játszott. Mindenben van meg. Kis érdekelt, hogy meghalt. Semmi. Nem kapott ekkora érdemet mindez. Nem tudom, hogy miért. Ezen nőttünk fel. Hát én nem. Én nem ezen nőttem fel, a szomszédokon nőttem fel. A szomszédokon. Régebben még a nagyon-nagyon régen. Régen még a izé volt. Szabó családot hallgattam az apámmal, a izé, azt se tudják, mi az a Szabó család. Szabó családot hallgattuk a izéba, a Kossuth rádióba. De ez Kossuth Lejcsi rádióba. Most mindenki meg van kergülve, bazd meg. Unalmas szar. Unalmas szar. Kész. Ennyi jó. Arra, hogy meghalt nagyban. Hát igen. Mindenki meghal egyszer. De amatőr volt. Amatőr. Nagyon amatőr volt, bazd meg. Semmi, egy nulla volt, bazd meg. Nulla. 5-0. Ennyi. 5-0. Nem volt egy nagy valami sztár. Nekem biztos, hogy nem volt egy nagy sztár, bazd meg. Jó, megnéztem a filmjeit, aztán ennyi, de olyan nagy sztár nem volt, vagy nagy bőzik, hogy mindenki ezzel foglalkozzon. Jó van, minden 3 napig, minden csoda 3 napig tart, bazd meg. De akkor a sztár azért akkora nem volt. Nem volt egy kurva nagy színész. Ha nagy színész lett volna, akkor el tudott volna játszani mindent, bazd meg. Ki emlékezik meg egy Besenyei Ferencről, bazd meg. Azért ottan volt a színházi világban, meg minden. Jó, ezeket a színészeket én nem tartom semmire, mert én földműves vagyok, kapálok, kaszálok, meg néptanító vagyok, bazd meg. De mondom, még az a Terence Hill, még azért azt mondom, hogy akkor eljátszott pár szerepet, másabbat is, nem csak a pofonokat meg a boxokat osztogatta, bazd meg. Azt mondom, hogy az valaki, de az, hogy mit tudom én, ott egyetlen egy szerepbe tündökölj 30-40 évet utána, meg gyakorlatilag az egész világ gyászolja a faszom, bazd meg. Gyászolja a büdös faszom, bazd meg. Gyászoljak rajta, bazd meg. Én is meghalok egyszer. Jó, mondjuk, engem milliárdok fognak gyászolni. Nem érdekül az egész, bazd meg. Ennyi jó. Ennyi a véleményem. Tehetséges színészeket leszarnak, erről meg zengenek a csidejósok. Hát, szarok az egészbe, bazd meg. Ennyi. Kony. Vége, iszom tovább a bort. Kony.